Praktiker. Lambéria. A párnafa előkészítése és felszerelése. Határozzuk meg a lambéria magasságát, majd jelöljük be a falon. Ez a vonal jelzi a falborítás tetejét, tehát az első párnafát közvetlenül ez alá erősítsük. A falba kerülő tipli helyét legegyszerűbben úgy tudjuk megjelölni, hogy a párnafába behajtjuk a csavarokat úgy, hogy a másik oldalán kilógjon, majd a falhoz emeljük és a csavarokra kalapáccsal ráütünk. Az alsó párnafát vagy a már meglévő szegélyléc fölé, vagy ha nincs, akkor a padlótól 5 cm-re helyezzük. A két párnafa közötti távolságra kb. 40 cm-enként rögzítsünk egy-egy párnafát. A párnafákat rögzítő első csavarokat a végektől számított 5 cm-re helyezzük, majd a többit 40-40 cm-enként. A faborítás rögzítése. Vágjuk az első darabot megfelelő hosszúságúra, és használjuk ezt mérőrúdnak a többi lambéria levágásánál. Miután méretre vágtuk a lambériát, csiszoljuk meg alaposan a felhelyezés előtt. Akkor is tegyük ezt meg, ha eleve gyalult anyagot vásároltunk. A bal saroktól kezdjük a felhelyezést. Miután rögzítettük a deszkát a felső párnafához, ellenőrizzük vízmértékkel, hogy függőleges-e, majd rögzítsük a többi párnafához is. A többi deszka rögzítését rögzítő kapoccsal végezzük, így a következő lap el fogja takarni a kapcsot. Munka közben folyamatosan ellenőrizzük vízmértékkel, hogy a deszka függőleges legyen. Vízszintesen támpontunk lehet, ha a lambériát a felső párnafához igazítjuk. A könnyű szegélyléceket hosszú szögekkel rögzítsük a lambériához, mert így a párnafába kapaszkodik. A nehéz szegőlécet fejetlen szögekkel vagy süllyesztett fejű csavarral rögzíthetjük. A burkolat tetejét díszíthetjük különböző profilú szegőlécekkel. Ezek rögzítését végezzük szegekkel. Vigyük fel az alapozót, majd az alapfestéket, végül pedig a fedőfestéket. Hagyjunk minden réteget kellőképpen megszáradni, majd nagyon finom csiszolópapírral dörzsöljük át. Ez plusz munkának tűnhet, de a végén gyönyörű, selymes felületet fogunk kapni, ami kárpótol mindenért.